Marisol, Blue Star, Red Scarlet, csak három a több ezer létező burgonya fajta közül. Ebből persze nem minterem Magyarországon, de a hazánkban honosak közül 55 félét állítottak ki csütörtökön a Nyírtelek melletti Gyulatanyán. A burgonya tanácskozást és fajta bemutatót a járvány miatt tavaly nem tudták megrendezni, idén viszont már ha kevesebb részvevővel is, de 31. alkalommal került rá sor. Az eseményt annak idején azért hozták létre, hogy az itthoni krumplit népszerűsítsék, elsősorban a házi asszonyok könnyebben eligazodjanak a különféle fajták között, a gazdálkodók pedig lássák a köztük lévő különbségeket, hogy tudják, melyiket érdemes termeszteniük. Ez a megváltozott időjárási körülmények között kiemelt jelentőségűvé vált. Valóban így is a búza után lényegében a legfontosabb, a harmadik legfontosabb élelmi szervezői. Az elmúlt időszakban ugyanakkor csökkent a fogyasztása. Sokan nem is gondolják, de a krumpli az egyik legösszetettebb termelési technológiát igénylő növényfajta. A kormányzat ezért a termesztés valamennyi szakaszában próbál segítséget nyújtani az ezzel foglalkozóknak. Nyitva vannak azok a pályázataink, és biztatunk mindenkit, hogy pályázzanak, amelyel öntözési közösséget tud alapítani, öntöző kapacitásokat, fejlesztéseket tud megvalósítani. A gépesítésben tudunk most traktorban, erőgépben, munkagépben, olyan, sőt betakarító gépben is segítséget nyújtani, ami mind-mind ahhoz kell, hogy ezeket a burgonya termesztéshez szükséges magas színvonalú technológiát meg tudják szerezni. A szakmai eseményre elsősorban a környékről, de távolabbról is érkeztek termesztők, ahogy a nagy hazai forgalmazók mindegyike is itt volt egy kivétellel. A személyes eszmecserék mellett előadások keretében és kiadványokon keresztül tájékoztatták egymást és osztották meg tapasztalataikat. Idén rosszul érintette a gazdákat, hogy még tavaly szinte nem is kellett öntözni, a hetek óta tartó meleg száraz időben most nem fejlődnek megfelelően a gumók, emiatt kisebb termésmennyiség is várható. 300 mázsával kiegyeznénk, hogy aztán milyen lesz az étkezési, illetve vető apró arány, ezt még nem tudni. Még a későinek van elvileg egy olyan erős egy hónapja, tehát augusztus közepéig, ugye az egy erős egy hónap, közepe vége, inkább így fogalmazok. Most attól függ, hogy milyen lesz az időjárás, jön csapadék, nem jön, illetve hogyha még nem is jön annyi csapadék, de ez az iszonyatos extrém hőmérséklet, hogy ez a UV-sugárzás meg perzsér a burgonya leveleit. Rengeteg dolgot lehet készíteni burgonyából, nem csoda, hogy a növényt a világ minden országában ismerik, ráadásul hazánkon belül is a hány tájegység, annyiféle megnevezés és ízvilág. Mindig meg szokták kérdezni, hogy vaj vagy margarin. Hát most édes burgonya vagy sima burgonya, lila burgonya, piros burgonya, vagy a sárga húsú burgonyát kedveljük, vagy melyiket részesítsük előnybe. Fokozatosan mindenből egy picikét is, akkor nem lehet gond. Én úgy gondolom, hogy tényleg ez a burgonya az, amit az előételtől egészen a desszertig használhatunk, és hogyha betartjuk a fokozatosságot, betartjuk azt az elvet, amelyet azt mondom, hogy mindenből egy kis picikét, és nem habzsidő, akkor természetesen nem lehet akkora nagy probléma vele. A Gasztronómiai Szövetség különféle szakmai rendezvényeken külföldön is népszerűsíti a burgonyát, amely A, B, C vitaminban, káliumban és keményítőben gazdag. Emellett jóval kevesebb szénhidrátot tartalmaz, mint a gabonafélék.